Ez a Carson Podcast. Ez itt a Carson Podcast, a Carson Consulting podcastja, ahol elsősorban kis- és középvállalkozások kihívásairól és üzletfejlesztési témákról fogunk beszélgetni meghívott vendégeinkkel. Én Nagy Eszter Dóra vagyok, és beszélgető társaim Vaskó Péter és Molnár Attila, a Carson Expert Hub szervezetfejlesztési csapatának tagjai. Köszönöm, hogy eljöttetek. Szia, Dória! Ma a delegálás témájáról fogunk beszélni, ami azért is érdekes, mert egy korábbi beszélgetésünkben, egy korábbi podcastunkban már ez a téma felmerült, mint a KKV-k előtt álló növekedési kihívás. Nagyon sokszor van az, hogy a cég első számú vezetője, aki gyakorta a tulajdonos is, nehezen enged ki a kezéből feladatokat, vagy ha még ki is engedi, akkor felelősséget pedig nem ad mellé. Hogy lehet ezen túllépni, Péter? Igen, ez egy nagyon gyakori visszatérő minta. Alapvetően abból fakad, hogy a legtöbb vállalkozó, aki sikerre el tudja indítani a vállalkozását, az valamiben nagyon jó. Tehát ő valamit megérez a piacban, valamilyen technikai skillje, valami people management, valamiben ő kiváló. A probléma nem is az elején van, a probléma akkor van, amikor elkezd embereket felvenni, hogy minél több ügyfelet ki tudjon ugye szolgálni, és mivel megszokta, hogy mindenben dönt, ezért az embereit is elkezdi kézi vezérel működtetni. Ezt hívjuk mikromanagementnek, amikor nem csak a célokat adja meg, hanem a hogyant is meghatározza, hogy ezt hogyan csinálják. Tulajdonképpen úgy, mint hogy én így csinálnám, csinál te is így módon, és tulajdonképpen mivel a célt és a hogyant is kontrollálja, az embereit tulajdonképpen leneveli az önállóságról, hiszen saját magát kopizza bennük, és ez minél nagyobb lesz a cég, annál nagyobb probléma. Ugye még 5-10 embernél még csak odaér mindenki ezt, hogy rosszul fogod, ne úgy csináld, így csináld, 50-nél már nem, 100-nál meg már reménytelen. És alapvetően, aki beleragad ebbe a mintába, hogy nem tudja elengedni a döntéseket, és minden döntéssel hozzá kell rohangálni, a növekedésre egyre nagyobb problémába keveri magát tulajdonképpen. Ezért azt szoktuk mondani, hogy a növekedésre meg kell tanulni átadni feladatot, meg kell tanulni delegálni, és erre van egy jó kifejezés, ugye az angolok úgy hívják, hogy empowerment, és akkor Attilát megkérem, hogy kicsit írja körül, hogy mit is takar tulajdonképpen az empowerment. Következő szint. Igen, hát ugye az empowerment az alapvetően a felelősség átruházását jelenti, és ez egy nagyon-nagyon érdekes folyamat egyébként, ahogyan az a felelősség átadás képessége kialakul egy vezetőben, főleg, hogyha onnan indul, ahonnan Péter indította ezt a történetet, egy olyan vezető tanul meg felhatalmazó vezetővé válni, ugye ezt a felhatalmazó vezető kifejezést ezt sokat használják a modern management tudományban. Szóval valójában a felhatalmazás az nem csak a feladat átadásának a képessége, hanem a felelősség átadásának a képessége. Tehát, hogy megmondja az illető vezetőinek vagy munkatársainak, hogy mit csináljanak, és ezzel kapcsolatos felelősséget is leteszi saját magáról és átteszi a munkatársaira. Ennek van egyszer egy kommunikációs aspektusa, mit mondok el, mit nem mondok el. Van benne egy célállítási technika, célállítási képesség, ahogy a Péter is mondta, hogy a célt definiálom, a hogyant azt elengedem. Mert hogy ez már az ő felelősség. Amikor erről szó van egyébként, valahogyan a szervezetfejlesztési folyamatban, amiket ugye Péterrel együtt is csinálunk, meg én magam is, meg Péter is önállóan dolgozik ilyen folyamatokban, valahogy ez, amikor ez az empowerment felelősség átadás téma előkerül, akkor szoktak jönni az ilyen munkaköri leírások. Hát akkor nagyon szépen szabályozzuk le, hogy kinek mi a feladata, mi a felelőssége. A feladatokat könnyű leírni, a felelősséget nehéz definiálni. Ugye akkor mit jelent az, hogy felelősséget vállal? És szerintem ez az empowermentnek, ennek a fajta fejlődési ugrásnak az egyik fő, mérföldköve talán, hogy mindenki a cégben tudja, hogy mi az, hogy felelősség. Mi az, hogy nem feladatot végzek, hanem felelősséget vállalok valamiért. Gyakran tapasztalom én is azt szervezetekben, főleg növekvő szervezetekben, hogy ahogy elkezd nőni a munkatársakra háruló feladat, és a vezetők egyre többet delegálnak, vagy adnak ki a kezükből, ha a munkatársak nem tanulták meg, hogy mi az a felelősség, nem tiszta a cégen belül, hogy mi az, hogy felelősséget vállalni valamiért, akkor mi, mint a forró krumplit, igyekezik dobálni egymásnak a feladatokat. Ez nem az enyém, ez nem az enyém, ez a marketingre tartozik, ez a szélzesek dolga. Én csak nem tudom, miért vagyok. És nagyon gyakran is kezdenek hivatkozni a munkakörű leírásukra, ami ha nem elég pontos, akkor még nagyobb fegyvertény a kezükben, hogy de ezt úgy is lehet olvasni, hogy de hát ez a marketing feladat. És ahhoz, hogy felelősséget tudjon vállalni valaki, ahhoz szerintem nagyon-nagyon fontos tisztázni, hogy miért is dolgozunk. Mi az a cél, mi az a küldetés vagy vízió, amit a szervezet maga elé tűzött. És mi az, ami az embereket motiválja ebben a célban, hogy miért jönnek be dolgozni.
Ugye ez valahogy így a magánéletben is tökre megvan, hogy ha van egy célom, akkor azért tudok is felelősséget. Akkor felelősnek is érzem magam azért, hogy ezt megvalósítsam. Mert csak feladataim vannak, ott könnyebb tologatni a felelősséget. Szóval összefoglalva ez az empowerment, a felelősség átruházás, ilyen felelősség átadás, ez nem csak a feladatnak az átadása, hanem a felelősség átadása is. Ami egy cégvezető esetében marha nehéz, mert a Péter példájából kiindulva, ő saját maga indította a céget, adott esetben ő saját maga indította a céget. És főleg vezetői szerepben ugye sokszor van ez a egyébként téves hiedelem szerintem, hogy mindenért a vezető felelős. Ami csak részben igaz, szerintem. Mert hogy mindenki másnak is van saját felelőssége a saját maga szintjén, és aztán ezek a felelősségek összeadódva jutnak el majd az ügyvezetőig, meg az egész cégnek a működését teszik lehetővé, hogy mindenki a saját szintjén felelős. Ennek van szervezeti kulturális értékrendbeli hatása is, vagy kérdés is, hogy mennyire terjedt el az a nézet, hogy mi mindannyian felelősek vagyunk azért, hogy ez a cég elérje a céljait, akár az üzleti céljait, akár a társadalmi céljait, bármilyen célját is, vagy mennyire alakult ki az a nézet, hogy az enyém a felelősség, ti meg csak csináljátok a munkátokat. Pont ezt akartam kérdezni, hogy egy vezető esetében ez egy bizalmi kérdés is? Alapvetően, legfőképpen bizalmi kérdés. Ugye azt is szoktuk mondani, hogy a terméket azt a csapat hozza létre, a csapatot a vezető hozza létre. Igazából a vezető feladata már nem a terméknek a bizgirálása, hanem annak a csapatnak a létrehozása, aki létre tudja hozni azt az adott terméket, a saját döntéseit beleágyazva. Ezt néha úgy is szoktuk nevezni, hogy helikopter probléma, hogy milyen magasságba repjön a helikopter. Az elején még egész fűszál magasságig kontrollál, mindent látni kell, mindent érezni kell, mert átlátja, aztán később már csapatokat, majd akár divíziókat kell átlátni, és ott kell hozni stratégiai döntéseket, mert ez a vezető fő feladat, hogy stratégiai döntéseket hoz, nem operatív, végrehajtási kis mini döntéseket, hanem nagy stratégiai döntéseket, és az jó vezető felismeri, hogy most éppen milyen szinten van a cég, és ott hoz stratégiai döntést, ahol rá van szükség, tényleg rá van szükség, és nem másra. Azért nehéz ez a dolog, mert ezek nagy ökölszabályok, de vannak persze egyedi kivételek. Hadd mondjuk egy egyedi kivétel, tehát hogy lehet mikromenedzselő ember jó vezető? Akár lehet. Mondok egy példát, Jeff Bezos az ilyen. Híres mikromenedzselő, mindenbe orrát beledugó, nem is szeretik az alkalmazottai, és nagyon sok döntés úgy csinál, megvárják, még elmegy, meg szabadságon van, de végre dolgozhassanak, de ő nem a mikromanagement miatt lett sikeres, hanem annak ellenére lett sikeres. Tehát, hogyha egyedi példákat látunk, azért azt ne felejtsük el, hogy alapvetően a vezető akkor dolgozik jól, ha minél több feladatot tud delegálni. Akkor igazán jó vezető. Hogyha keveset delegál, akkor előbb-utóbb bele fog rakanni. Hozzátennék még egy dolgot a bizalomhoz. Egyrészt azt, hogy ugye ahhoz, hogy át tudjak adni felelősséget is, ahhoz emberként bíznom kell abban, hogy ők is ugyanazt akarják, mint én. Másrészt meg a képességeikben kell tudnom bízni, hogy ők is meg fogják tudni a feladatot csinálni. És én azt tapasztalom, hogy főleg olyan vállalkozók, akik saját maguk építették a cégüket, tehát nem megbízott vezetők, hanem ők építették a saját cégüket. Gyakran találkozom azzal a típussal vagy karakterrel, akinél a siker az egy akadályozó tényező. Teher? Nem a teher értelmében, hanem megtanulta, hogy az, ahogy ő csinálja, az jó. És onnantól kezdve elkezdi elvárni, hogy mindenki úgy csinálja, ahogy ő, mert ez egy működő stratégia. Miért akarám megengedni, hogy másképp csinálják a munkatársai, mint ahogy én csináltam, hiszen látható, én létrehoztam ezt a 2-3 milliárdos céget, tehát amit én csinálok, az jó. És az ilyen típusú vezetőknek nagyon-nagyon nehéz lesz megváltoztatni a szemléletüket azzal kapcsolatban, hogy nem az a lényeg, hogy csinálják, hanem hogy mit csinálnak. Elkezdik nem feladatokat vezetni, hanem célokat vezetni. Átterelődik a feladatuk arra, hogy ők célokat kell, hogy jól tudjanak kiadni. Embereket kell tudniuk együttműködésre bírni, motiváltan tartani, kihívások elé állítani, és a többi, és a többi. Szóval, ahogy a menedzsment szakirodalom mondja, egyfajta ilyen tranzakcionális vezetőből transformatív vezetői stílusba átváltani. Szóval, hogy ez egy nagyon érdekes dolog, hogy az önálló vállalkozók sikeressége az egy csapda is tud lenni, mert megtanítják őket arra, amit ezeket a vállalkozókat, hogy ahogyan ők csinálják, az a jó. Volt egy egészen konkrét példánk, egy informatikai cég, nagyon picike, 20 fős informatikai cég, de régóta működött, és nagyon-nagyon jól működött, és az alapító leszerette volna adni a vezetést, átszerette volna adni a fiának, ráadásul itt a családi vállalkozás problémái is bejöttek, és nagyon-nagyon nehéz volt velük együtt dolgozni, mert ezzel a vezetővel együtt dolgozni, mert valahogy nagyon érzékelhető volt, hogy az a fajta bizalom nincs meg a vezetőben, hogy a fiának rengeteg új ötlete volt. És a vezető, vagy az apuka valahogy nem tudott abban eléggé bízni, hogy ha a cél ugyanaz, akkor az odavezető út az lehet más.
valahol mindig megtalálta, hogy hogyan nyesse le a fiú ötleteit, elképzeléseit, újfajta módszereit, akár újfajta vízióját a céggel kapcsolatban. Nyilván ennek családdinamikai háttér is van, de hogy a témánk szempontjából ez nagyon fontos volt, hogy ott egyszerűen ezért nem is lett sikeres a szervezetfejlesztési projekt sem, mert egyszerűen ezt a bizalmi, nem is tudom, akadályt nem tudták átlépni. A mai napig az apuka vezeti a céget. Hadd mondjak erre egy nagyon visszatérő példát, vagy mondatot, amikor megkérdezzük, hogy hát mi a probléma, és azt, hogy rengeteget dolgozom, napi 18 órát benn kell lennem, mert mindent nekem kell csinálnom, és miért te csinálsz? Hát mert nem elég jók a munkatársaim. És ez nagyon visszatérő mondat, és amikor leás az ember, akkor kiderül, hogy pontosan, ahogy Attila mondja, hogy nem úgy csinálják, hogy én csinálom, mert szerintem úgy jó. Hadd mondjak egy saját példát, mert az ember a saját bőrén fáj a legjobban. Még kezdő vállalkozó koromban az egyik cégnél elérkeztünk oda, hogy már marketing és külföldre kell menni, és stb. Ez tipikus ilyen határátlépés, ilyen skálázódási kérdés volt, és felvettünk egy marketinges srácot, aki nem volt ügyetlen, úgy elkezdte csinálni a dolgot, és mondtam, gyere, megmutatom, hogy kell. És kivettem a kezéből, ez a másik típus, amikor kiveszi az ember a kezéből ugye a másiknak, és elkezdi csinálni, hogy na látod, így kell, és utána az történt, hogy a fiú minden nap visszajött, hogy ez most jó, ez most jó, ez most jó, állandóan megerősítést kért abba, hogy jól csinálja, és én mindig kijavítottam természetesen olyanra, hogy én csinálnám. Pillanatok alatt leneveltem arról, hogy önálló döntéseket hozzon, és még több feladatom lett. Úgyhogy ezt felismertem 2 nap múlva, hogy na, ezt befejezzük, és megkértem egy kollégát, hogy vegye át, és ő irányítsa. Egyrészt nekem ne legyen még több terhem, másrészt meg, hogy önállóan tudjon döntéseket hozni, és itt van a kulcs. Mikor lesz képes önállóan döntéseket hozni valaki egyre jobb színvonalon? És itt van egy nagyon fontos dolog. A bizalom és a feladatátadás, a felhatalmazás az nem egy on-off kapcsoló. Ez nem egy ilyen, hogy mindent odaadok, és holnaptól találd ki, és old meg, és nem tudom. Ez egy fokozatos történet, tulajdonképpen a vezető fejleszti a munkatársait folyamatosan, hogy arra neveli őket, hogy egyre jobbak legyenek, és egyre önállóbbak legyenek. Az elején ott még több irányítás, több segítség szükséges, később már igazából csak mentorálni kell, csak enyhe kis érintésekkel, és a cél az, hogy el lehessen minél inkább engedni. Azt szoktam mondani, hogy az a jó csapat, vagy az a jó cég, amely az a mérőszám, hogy mennyi ideig, milyen hosszú szünetet vehet ki a vezető. 1 hetet, 1 napot, 1 órát, 2 hetet, 2 hónapot. Minél hosszabb ez az idő, hogy a cég szépen trekken marad és megy tovább, annál érettebb, annál inkább megvan már ez a felhatalmazottság. Ez nagyon vicces, mert ezt például egy politikai elemző mondta, hogy az országokra is igaz, hogy a minisztérium annyira hatékony, ameddig képes ellátni feladat, annélkül, hogy a miniszter ott lenne. Tehát mondjuk elutazik x hétre, és mindig jól működik, vagy pedig ott hirtelen megáll minden, nincsenek szerződés aláírások, minden meghal, és ez igaz a cégekre is. Ez egy nagyon jó mércéje annak, hogy hol tart a történet, és mennyire képes a vezető felnevelni maga körül. Azt kell mondjam, a másik nagy, Attila is mondott ilyen gátokat, a másik nagy gát az, hogy hát azt kell mondjam, hogy mindig él egy kicsit a szocialista örökség. Ugye a szocialista örökség az úgy nézett ki, hogy vannak mondjuk B-kategóriás vezetők, a B-kategóriás vezető C-kategóriás munkatársakat vet fel, mert félt attól, hogy legyorsulják őt, jobbá válnak, és elvesztik az állásukat. A C-kategóriás nyilván D-kategóriást fog felvenni, stb. Mindenki maga aláválasztott valójában, ilyen pozícióféltésben. Ugye nyugaton, ahol egyértelmű volt, enyém a cég, nálam van a tőke, nálam van a tulajdon, ezért az emberek maguknál jobbakat vettek fel, hogy hogyan vigyem előre. És ez az átállás fejebe, ez még mindig tart Magyarországon valójában, hiszen a pozícióféltés, maga a presztízsféltés az egy nagyon erős drive, és megtanulni azt, hogy igen, azért veszem fel, mert nálam jobb. Nem azért veszem fel, mert én meg tudom neki mondani, és le tudom idézőjelbe ugatni bármikor, mert nálam lesz még mindig a kiskakas gyémánt félkracája, hanem azért veszem fel, mert többet tud valaminél, mint én, és én tanulok tőle. Ez egy nagyon más történetes kultúra. Pont ezt akartam kérdezni, hogy mennyire gyakori a mikromanagement a KKV-szektorban, illetve mennyire képesek a magyar kis- és középvállalkozások, akár a delegálásra, akár az empowermentre. Az igény megvan, a képesség kevésbé. Pontosan. Igen. Én azt gondolom egyébként, hogy mivel azért Magyarországon jellemzően ugye a KKV-k vezetői nem képzett vezetők, tehát nem tanultak soha a vezetésről, a menedzsmentről, nem mindegyik nyilvánvalóan, de hogy a legtöbbjük talán
nem önjelölt vállalkozó, ügyesen megtanulta útközben, mit hogy kell csinálni, szép nagyra növesztette a cégét, és a többi, és a többi. A menedzsment egy tudomány. Rengeteg kutatás van, rengeteg tudás elérhető a menedzsment hogyanjával, mikéntjével, és a többi, stratégiaalkotással, szóval, hogy egyetemeken oktatják, tehát ez tényleg rengeteg a tudás ezen a téren, de hogy nagyon sokszor a KKV-k, ugye magyar KKV vezetőik maguk kezdik el ezt kitanulni, és szerintem nem nagyon jellemző. Azoknál látom, akik sokat olvasnak a vezetésről, akikben valahogy megszületett már az a felismerés, hogy a vezetés az egy külön szakma. És itt hadd tegyek hozzá még egyet ahhoz, amit a Péter mondott, hogy gyakori hiba, amit a KKV-k elkövetnek, és nem csak a KKV-k sajnos, de hogy inkább vezetői hibának mondanám, hogy a szakértőt teszik vezetővé. Van egy jó szakember, aki marha jó gyógyszerész. És valószínűleg ugyanúgy nem ért a vezetéshez, mint mondjuk adott esetben a tulajdonos. Így van. És így nagyon jó szakemberből vezetőt csinálni, az nagyon gyakran ahhoz vezet, hogy elkezd nőni a csapata, és bizony bele fog ütközni olyan problémába, amit már nem a szakértelmével, nem a gyógyszerészettel lehet megoldani, mert motivációról van szó, felelősségvállalásról van szó, célok állításáról van szó, aminek semmi köze a gyógyszerészethez. Egy másik informatikai cégnél, egy nagyobb nyugati német informatikai cégnek a magyar leányával dolgoztunk, és ott volt egy ilyen probléma, hogy volt egy zseniális fejlesztő, akit a főnöke úgy gondolt, hogy érdemes lenne belőle team leadet csinálni. És nagyjából fél év után ez a fejlesztő mély önreflexióval odament a főnökéhez, és azt mondta, hogy figyelj, buktass le, én nem vagyok jó vezető. És sajnos ez nagyon sokszor a mai napig él a KKV vezetők fejében, hogy egy jó szakember az jó vezető. Nem. A vezetés is szakértelmet igényel, csak másfajta szakértelme. A vezetés szakértelmét, a vezetés témájának a szakértelmét, meg az abban szerzett gyakorlatot igényli, és nem az adott témának a szakértelmét, vagy a termék szakértelmet, hanem vezetési szakértelmet igényel. És még egy dolgot hadd említsek, egy egészen praktikusat, egy jó elmélet mindig nagyon praktikus. Felkészíteni, a Péter említette ezt, felkészíteni a felelősségvállalásra, hogy sokszor hangoztatják ezt a delegáló vezető, meg coaching típusú vezető. Mostanában nagyon népszerű ez a kifejezés, hogy a szolgáló vezető, vagy servant leader. Az mit jelent? A szolgáló vezető. Az azt jelenti, hogy tulajdonképpen az ő feladata az, hogy a csapatnak minden feltételt megteremtsen ahhoz, hogy ők jól tudjanak dolgozni. Nem a csapat előtt áll, hanem mögöttük, ha lehetne így kifejezni. De az is igaz, hogy ahhoz, hogy egy csapatot lehessen teljes mértékben felhatalmazni, ahhoz a csapatnak is el kell odáig jutnia. És két dimenzióban kell, hogy fejlődjön. Az egyik az magának a feladatnak az ismerete. Tudjuk, mi a meló, tudjuk, mit kell csinálni, tudjuk, hogyan kell csinálni, és a motiváció, hogy akarjuk is csinálni ezt a feladatot. És ez az egész, tehát idáig eljutni, az a mikromanagementtel kezdődik. Amikor egy új csapat összeáll, vagy bejön egy új ember, amellé oda kell állni a gépsorba, és meg kell neki mutatni. Szóval, hogy a mikromanagement nem baj, ha megfelelő időben is megfelelő helyen használják. És észrevenni azt, hogy már növekedett a képessége, és növekedett a motivációja. Most már nem kell neki megmutatni, most már lehet távolabb állni tőle, és csak a hibákra felhívni a figyelmét például, ugye ezt már inkább ilyen mentoráló vezetésnek hívják. És aztán azt mondani, ugye Péter, a te példádra hadd térjek vissza, hogy te sokkal jobb marketinges vagy, mint én, mondd meg te. Onnantól kezdve már inkább ilyen tanácsadóként használni az illetőt. Hát ő a legjobb szakértője ennek. Én IT-s vagyok, nem marketinges, mondd meg te vagy a marketinges. Szóval ez egy folyamat, és ehhez a munkatársak fejlődési folyamatához szükséges, hogy igazodjon a vezető stílusa. Ugye ezt, amit leírtam, ez a modell, ez a helyzetfüggő vezetés modellje, Hersey Blanchard nevéhez fűződik, és ez a menedzsment tudomány egyik alapmodellje. Tehát, hogy ezért mondom, hogy ha tanult vezetőink lennének a KKV szektorban, vagy néhány könyvet elolvasnának, nagyon-nagyon sokat tudnának segíteni saját maguknak is. Megérteni, hogy hogyan is működik a vezetés, és mit is kell nekem tennem ahhoz, hogy delegálhassak. Péter, mi van akkor, hogyha delegálták már a feladatot, de ehhez hosszú ideig a felelősséget nem rendelték hozzá? Hogyan delegálják, az nagyon nem mindegy. Itt hogy mondjak egy ilyen fokozatossági létrát, tehát hogy hogyan lehet eljutni onnan, hogy megmondom, így csináld, mert nem értesz hozzá, vagy még betanulsz tulajdonképpen, egész odáig, hogy én nyugodtan elmehetek 2 hétre, minden rendben lesz. És ez a fokozatosság, ez végtelenül fontos, egyrészt azért, hogy minden lépcsőnél meglegyen az önbizalma annak, aki belép, hogy érzem a feszítést, érzem a kihívást, tanulnom kell hozzá, rá kell fókuszálnom, de belül van a képességemnek a határán. Itt nagyon fontos, ha már itt szóba jöttek ilyen nagy internetes bölcsességek, hogy azokat nem érdemes egybe-egy megvenni, ugye azt szokták, hogy a
komfortzónán kívül születnek a nagy dolgok, stb. Hát azért ez nem pont így van. A komfortzóna és a komfortzónán kívül van egy nagyon fontos réteg, ez a tanuló réteg. Ha ezen a tanuló rétegen valaki nem megy át, akkor csak ott áll zavarodottan, szorongva, kiégve el fogja hagyni a helyet, és kudarcélménye lesz, ami nem segít a tanulást, ennyi szóval. Van egy nagyon jó kis eszköz, ezt hívják delegation pokernek, ami pontosan abba próbál segíteni, hogy megállapodjunk abban, hogy milyen fokú delegáció az adott szituációhoz, amit az Attila is mondta, ez a szituatív vezetés, adott szituációhoz milyen típusú delegáció illik a legjobban. Jó, ez egy 7 fokozatos skála, hogy mondok rá példákat, és akkor látszik, hogy megy bele tulajdonképpen az átadás, ez az empower, milyen lépcsőkbe. Ugye ennek a legelső szintje, ez a megmondás, ez az angol, hogy a tell. Tehát megmondom, így csináld, és nem fűzök hozzá semmit, megmutatom. Tulajdonképpen így nem vágja a kezedet a gép, erre vigyázz, jobbra van a kikapcsológom, stb. A következő, az angol úgy hívja, hogy sell, hogy eladom a sztorit, tehát megmondom még mindig, hogy mi a döntés, de vázolom, hogy mi a kontextus, miért így kell csinálni, miért ezt adom át neked ezt a feladatot, mik az okok, amik oda vezettek, az egészet kicsit kibővítem, tehát hogy eladom neked a történetet, és nem csak megmondok. Még egy kicsit beljebb menve, ez a konzultáció, amikor kikérem a csapat véleményét, konzultálok velük, hogy mit gondolnak erről, a döntés továbbra is az enyém marad, de már beépítem mindazokat az elemeket, amit hallok a csapatból, és így jön létre a döntés, amit még mindig én hozok meg. A következő szint, az a kvázi az agree, az az egyetértés. Tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy a csapattal együtt hozzuk létre a döntést, tehát tulajdonképpen részben delegálom már a döntést is, és nem csak a konzultációt, és amikor konszenzusra jutottunk, akkor születik meg a döntés, tehát bevontam már a döntési folyamatba. Ha egyel tovább megyünk, akkor tulajdonképpen a csapat fog már dönteni, én kvázi konzultálok velük, és azt mondom, hogy én azt látom, hogy ezt vegyétek figyelembe, nézzétek ezt még meg, stb. És segítem őket ezzel a kontextussal, de a végső döntés már ők hozzák meg tulajdonképpen. Még egyel tovább menve ez a 6. fokozat, amikor tájékoztatást kérek. Tehát, hogy döntést hoznak, maguk hoznak döntést, már nem kell nekem ott bábáskodni, de azt kérem, hogy ha döntetek, akkor gyertek és ti adjátok el nekem a döntést, de már ti döntöttetek. Tulajdonképpen én kapok a tájékoztatást, és azt mondom, értem, hogy miért döntöttetek így, köszönöm szépen, és a legmagasabb fokozat a 7. a delegálás, amikor teljes felelősséget átadom, és már nem is kell oda rohangálni, ugye, hogy jó lesz, és ne izgulj, minden rendben lesz, hanem önmaguk tudnak a saját hatáskörön belül döntést hozni. Ha meg tudja találni a csapat és a vezető, hogy melyik szituációban mi az a fokozat, amit delegálható, az a típusú feladat, az tulajdonképpen ez a lépcsőfok, amin fel lehet lépni, ez a létre, amin fel lehet menni egész odáig, hogy mindig a megfelelő szituáció, a megfelelő delegációs típust, és így aztán az emberek meg tudják tanulni ezt a képességet. És egy nagyon fontos, van ez a kifejezés, hogy setup for failure, vagy setup for success, tehát, hogy kudarcra ítélem őket, vagy sikerre ítélem őket, és tulajdonképpen, amikor azt akarom, hogy valaki bukjon el a feladatba, rengeteg ilyet látunk. Tehát, hogy olyan nem tetszik, aki bejön felvenni egy adott pozícióra, olyan feladatot adok neki, tudom, hogy el fog bukni, és akkor mondtam azt, hogy hát nem felelt meg. Sajnos pedig minden lehetőséget megkapott, ez a setup for failure, tehát, hogy kudarcra ítélem, és a delegáció esetén a legjobb az elején a setup for success, tehát, hogy olyan feladatot adok olyan képességekkel felruházott embereknek, amit tudom, hogy el tudnak végezni, és megélhetik azt az élményt, hogy volt döntésük. Én azt szoktam mondani, hogy innentől ez a ti kutyátok, ti vigyáztok rá, viszitek pisilni, kakélni, fürdetitek, stb. Vigyázzatok rá, ti felelősségetek, hogy ez milyen állapotban lesz a jószág. Tehát, hogy ez a folyamat az, amit igazából egy jó vezetőnek el kell sajátítani ahhoz, hogy jó csapata legyen. Én hozzátennék még egyet, ugye én a pszichológia oldaláról közelítem ezt a dolgot, hogy és egyéni coachingban is sok vezetővel dolgozom, felső vezetőkkel is. És szerintem ez a folyamat, amit most itt a Péter leírt, ennek a folyamán nagyon sok önismereti kérdés merül föl. Illetve sok olyan kérdés, ami az adott vezető személyes működéséről szól, vagy működésével kapcsolatos, saját énképével kapcsolatos. Például én tudom a legtöbbet a cégben. Ugye ez már eleve egy olyan behúzalozottsága a vezetőnek, hogy nálam jobban senki nem értheti ezt a céget, mert én az elejétől dolgoztam ki. Ez aztán egy végképp nagyon-nagyon gyakran előkerülő mondat egy önmaga által kigrindolt cég vezetője fejében, hogy hát ezt én mindent töviről hegyire ismerek, nálam jobban a céget senki nem ismeri, meg a bizniszt senki nem ismeri. Ez a vezető önkéntelenül is olyan embereket fog választani maga mellé, aki sokkal kevesebbet tud, mint ő, vagy olyan helyzetekbe hozza őt önkéntelenül is, amiben bebizonyítja a vezető számára, hogy kevesebbet tud.
Szóval kvázi megteremti ez a vezető azt a fajta légkört, ahol fenntarthatja magáról ezt az én képet, hogy ő tudja a legtöbbet. Azonnal észreveszi a hibákat, az emberek hibázni is fognak, nagyon sokat, nem fognak elég felelősséget vállalni, mert folyamatosan hozzá fognak menni azért, hogy te főnök, jó ez így, jó ez így, jó ez így. És tulajdonképpen megtanítja a szervezetet arra, hogy ne legyen képes felelősséget vállalni, ne legyen képes átvenni önállóan munkát, de ezt azért teszi, hogy a saját énképét megerősítse. Van jó hír is. Nagyon sok KKV vezetővel dolgoztam már, aki végigment azon az önismereti úton, hogy ebből az állapotból nálam jobban nem ismeri senki a céget, és mindenki más csak butább lehet nálam, vagy kevesebbet tudhat nálam, és ezért mindent nekem kell felügyelnem és kontrollálnom. Ebből eljutott oda, hogy a cégem növekedésének én vagyok az akadálya. És nagyon kemény folyamat ez. Tehát, hogy azért egy 20-30 éven keresztül fölépíteni egy céget, az borzasztó nagy meló. Az egy élet küldetése. És az ehhez szükséges attitűdöt, meg az önmagamról kialakított, 30 évben kialakított képet átalakítani oda, hogy ez most már csak akadály, hogyan tudom ezt lejjebb építeni, nem kell elveszíteni. Át kell formálni. Sokan ettől félnek, ugye ez az egyéni coachingban sokszor tapasztalatom, ugye ezt a szerep kiüresedésének hívják ezt a folyamatot, hogy ha én átadok mindent, akkor nekem mi marad? Akkor mi lesz az én dolgom? És sokszor ezek az emberek megtanulnak nem pihenni. Nem mernek elmenni szabadságra, és nem azért, mert nem bíznak a munkatársukban, hanem mert attól félnek, hogy akkor unatkozni fognak. Akkor mit fogok csinálni? El se tudják képzelni, hogy milyen az elmenni egy hónapra. Lehet, hogy már bőségesen megtehetné, sőt, akár évekre is elmehetne a munkahelyről, mert van elég pénz, nem tudom, van elég meló, stb. De hogy ott van mögött ez a félelem, hogy ha én kiadom a kezemből, akkor mi marad az enyémben? És az egyik nagyon fontos válasz erre a kérdésre, hogy nem a feladatok, hanem a célok, a jövő, a stratégia, a csapat, a szervezeti kultúra építése, az emberek együttműködésének az építése, az emberek építése. Meg kell tanulni egy új szakmát. Embereket kell tudni A-ból, nem tudom, G szintre fölemelni, hogy egyre többet tudjon, egyre motiváltabb legyen, egyre jobban érezze magát. Lesz egy csomó más feladata, olyan, amit lehet, hogy még nem ért, de bele kell tanulni valami újba. És ez ugyanúgy vezetői feladat. A stratégiával nem foglalkozhat a recepciós. A jövőképpel, a cég jövőképével, egy nem tudom, másik piaci lehetőség, új piaci lehetőségekkel nem foglalkozhat a recepciós. Azzal a vezetőnek kell foglalkoznia. Csak mégis azok a fajta rutinok kerülnek veszélybe, hogy hát de ezt már 30 éve így csinálom. Most ezt el kéne engednem. Ez egy nagyon komoly énképváltozással is együtt jár, önismereti úttal, és ezért gyakran javasolják, meg nagyon úgy tűnik egyébként nem csak a saját tapasztalataimban, de vagy egy kutatások is azt mutatják, hogy a vezetők coachingja, egyéni fejlesztése és átsegítése ezen a folyamaton, az nagyon-nagyon tudja felgyorsítani azt a kicsiből nagyban növekedést, vagy annak a üvegplafonnak az átugrását, amiről a Péter a beszélgetésünk elején is beszélt, amiben megtanulja a vezető, hogyan kell kiállni a munkatársak útjából. Nekem volt egy mentorom tulajdonképpen, aki mellett fölnevelkedtem szakemberként. Ő mondta mindig, hogy az ő egyetlen célja, hogy minél gyorsabban feleslegessé tegye saját magát. És ez egy vezető küldetése, hogy ne álljon az emberek útjába. Ha ők rohannak, és jó irányba rohannak, azért ez fontos, hogy jó a gyorsan szaladás, ha jó irányba szaladunk. De hogyha jó irányba vagyunk és szaladunk, akkor ő ne akarjon elénk állni. Álljon ki az útból, az hajrá. Tegyük föl, hogy egy vezető már felismerte azt, hogy bizonyos feladatokat delegálni kell. Meddig lehet a feladatokat úgy delegálni, hogy amellé a felelősség ne párosuljon, és ne menjen át empowermentbe? Péter? Megpróbálom értelmezni, tehát, hogy átadok feladatot, de nem adok át felelősséget. Jobna. És hogy azt kérdezed, hogy... Ez hosszú távon fenntartható. Hogy meddig tartott olyan hosszú távon? Alapvetően én azt szoktam mondani, hogy akkor, hogyha olyan típusú a feladat, hogy nagy a fluktuáció, emberek jönnek, mennek, nem is akarom őket, idénymunka, stb. Ők se gondolkodnak hosszú távba, tehát tulajdonképpen majdnem betanított jellegű dolog, akkor ez egy lehetséges metódus. Abban a pillanatban, hogy minél nagyobb hozzáadott értékű munka van, minél inkább olyan területen vagyunk, ami tudásintenzív, abban a pillanatban az ellentétére fordul. Ugyanis egészen más faktorok fognak bekapcsolni, ugyanis ott azok fognak működni, és hadd mondjak még néhány pozitív példát, miért jó a delegálás. Ugye mondtunk néhányat. Kisebb lesz a terhelése vezetőn, jobb minőségű lesz a munka, jobb minőségű lesz a termék, nagyon fontos, és még egy nagyon fontos, hogy lehetővé tesz a növekedést, jobb csapatot hoz létre.
És ez a csapat nem csak arról a feladatról szól, ami éppen csinál, hanem a következő, az azutániról, a fejlődésről szól tulajdonképpen, ugyanis azt is látjuk, hogy minél tovább marad együtt egy csapat, annál jobb minőségű lesz a csapat tulajdonképpen. Ez a faktor, ez nagyon-nagyon meghatározó, és akkor tud együtt maradni és jól működni egy csapat, hogyha képes együtt dolgozni, együttműködni, önkormányozni, együtt döntéseket hozni, együtt fejlődni tulajdonképpen. És ez egy végtelenül fontos, ugyanis ez egyik legnagyobb motivátor a munkavállalóknál. Én azt szoktam mondani, hogy oké, mindenki azt mondja, hogy persze nagyobb fizetésért menne. Nem. A nagyobb fizetés az egy faktor lehet, de igazából jó csapatot és jó vezetőt keresnek. És ez a legfőbb motivátor. Jó csapat és jó vezető, és a személyes fejlődésnek a lehetősége. Hogyha ez létrejön, akkor ott tulajdonképpen az ember jól érzi magát, hogyha úgy tetszik. Jól érző ember innovatívabb, többet és jobban tud létrehozni, tulajdonképpen versenyelőnyt jelent a cég számára, és ez ebben a környezetben, tudásalapú iparágokban pedig ez messze menően igaz. Messze, ahol az emberek nem cserélhetők, innovációról van szó, arról van szó, hogy felszabadultan tudjanak alkotni, ott ez elkerülhetetlen, ez a típusú hozzáállás és ez a típusú attitűd. Én mondanék még egy nagyon jó jelét annak, hogy mikor van, ahol érkezett el a vezető arra határa, hogy már nem adhat ki csak feladatot. Amikor már napi 18 órát dolgozik. Amikor már a családja kezd rámenni a vállalkozásra, amikor ő maga érzelmileg, fizikailag kezd rámenni a vállalkozásra, ez nem törvényszerű. Én sokszor hallom azt vállalkozóktól, de hát ez egy ilyen biznisz. Hát erre rá kell menni a szívemnek, a gerincemnek, nem tudom, az idegrendszeremnek, ebbe bele kell tenni 18 órát. Ez a hustle culture, ami Amerikából nagyon jön, ez nem igaz. Szóval, hogy ez egy rémálom. Hosszú távon nem fenntartható. Az elején biztos meg kell nyomni. Meg vannak olyan időszakok, amikor meg kell nyomni, és nem tudom, éjszakázni kell, meg nem tudom, az egész csapatnak benn kell maradni a hétvégén is, de nem erről szól az élet. Meg egy vállalkozás nem ettől lesz sikeres, hogy hányan döglenek bele. Főleg nem a vezető. Mi játszódik le egy vezetőben akkor, amikor eljut onnan, hogy ezt csináld meg, odáig, hogy döntsél te róla a te felelősséged. Szerintem azon túl, hogy felmérj, hogy sok a 18 óra, hogy túlhajtom magam, azon túl. Igen. Hogy jut el idáig? Hát az egyik folyamat az biztosan ez a saját én képének a változása. Rá kell jönnöm, hogy én nem értek mindenhez. Ennek a felismerése, hogy én nem értek mindenhez. Nem értek mindenhez annyira, amennyire a cégnek szüksége van hozzá. Például Péter, amit te mondtál a saját sztorit, hogy biztosan te is értettél a marketinghez, de annyira biztos nem értettél hozzá, mint a marketinges, akit fölvettetek. És ennek a felismerése, hogy hol van az én kompetenciám határa, hogy nem vagyok mindenható, nem vagyok mindentudó. Ez egy óriási lökést tud adni ennek a folyamatnak, mert akkor elkezd tudni bevonni másokat. Akkor elkezd tudni nyúlni szakértelemért, és bízni szakértőkben, hogy te jobb marketinges vagy, mint én, biztosan, mert ezt csinált 20 éve, én meg nem ezt csinálom 20 éve. És már is elkezdődik egy sokkal partneribb együttműködés más szakemberekkel, vagy egyáltalán kollégákkal. Az én kép átalakulása, ha mindenható vagyok és mindentudó vagyok, abba, hogy vannak a kompetenciámnak határai, és nem vagyok mindentudó. Fölvehetek nálam jobban tudó embereket is, bizonyos szakterületekre, vagy a szakterületet jobban ismerő embereket is. A mennyiségi korlát egyszerűen ennyit már nem lehet, tehát már kész, nincs tovább. Meg kell húzni a határt, vagy meghúzza a szervezetem, vagy meghúzza a családom, vagy meghúzza az élet valahogyan ezt a határt. Illetve talán ez az emberek fejlesztése, mint újfajta küldetés. Most az emberek fejlesztése alatt akár egyéneket, akár a csoportok működését, akár a szervezeti kultúrát, mint az embereket körülvevő levest, ennek a fejlesztése. Az a tudás, explicite megszerezhető tudás, hogy a szervezeti kultúra hogyan hat az üzleti eredményességre. Már nem csak üzletként nézek a gyáramra, hanem egy szociális rendszerre. Mert az. Valljuk be őszintén, ez egy szociális rendszer, onnantól kezdve, hogy 2-nél több ember dolgozik benne, ez már egy csoport. És ennek az ismerete, ennek a fejlesztése anélkül nem lesz, tehát anélkül megragad a fejlődés. Ez mindig is így volt, és mindig is így lesz. Ja, van ez a mondás, amit Péterrel közösen is sokszor alkalmaztunk, vagy használtunk a közös munkáink során, hogy a kultúra stratégiát teszik reggelire. Lehet bármilyen szuper az üzleti stratégiánk, és bármennyire is megalapozott, és lehet bármennyire jó a termékünk. Ha a szervezeti kultúránk ezt nem támogatja, akkor az emberek, a rutin, a szokások, az érzések, a motiválatlansága, ez felzabálja ezt a stratégiát. És én még egy dolgot tennék hozzá, kezdem onnan, hogy mi az, ami gyakran visszatart ettől a fejlődéstől. A szorongás. Az a fajta szorongás, hogy nincs közvetlen hatásom arra, ami történik.
Ez szerintem egy nagyon fontos, a növekedésben lévő szervezetek vezetőinek egy nagyon fontos érzelmi gátja. Amíg még 10 vagyunk, 15-en vagyunk, 20-an vagyunk, azt még be tudom látni, még tudom kontroll alatt tartani. 40 embernél, ahol már megjelenik 1-2 középvezető, aki ugye egy ilyen réteg lesz köztem, meg a közvetlen munkatársak között, vagy a munkatársaink között, ott már elkezd erősödni ez a szorongás, hogy ezt már nem én irányítom. Nem csak én irányítom. És az, hogy kiben milyen erős a kontroll iránti igény, az nagyban befolyásolja majd, hogy mekkora szorongást fog átélni, ahogy nő a szervezete. Ez 100%-ig így van. Szóval hogy annak a változása még egy ilyen dimenzió, hogy hogyan viszonyulok a kontrollhoz. Az irányítás, mennyire akarom a kezemben tartani az irányítást, mennyire tudom megengedni, hogy mások is irányíthassanak. Én őket kell, hogy jól irányítsam azért, hogy ők majd a munkatársakat tudják jól irányítani. Vegyünk egy idealizált vállalkozást, ahol a vezető már felismerte azt, hogy bizonyos feladatokat delegáljon, esetleg az empowerment eszközével éljen. Milyen tévhitek vannak például az empowerment-tel kapcsolatban? Erre kezdeném én a választ, hogy ezt bármikor meg lehet tenni. Ez csak annyiról szól, hogy odadobom neki a feladatot, aztán hajrá. Ahogy ugye beszéltem róla, ehhez fel kell építeni a képességeket. Ahhoz felelősséget képességek nélkül nem lehet vállalni. Az empowerment az nem egyenlő a laissez-faire vezetés. Ugye laissez-faire vezetést hívják nem vezetésnek. Nem lehet bármikor bárkinek odadobni a felelősséget. Mert ha nincs kész rá, akkor csak azt fogom tapasztalni, hogy ez nem működik. Az empowerment hülyeség, mert visszajött a feladat. Nem csinálták meg, nem jól csinálták meg. És ha visszakérdezek, hogy és egyébként felkészítette rá őket? Nem, de hát azt hallottam, hogy az empowerment az frankó, meg azt kell csinálni, mert akkor növekedünk, aztán nézd meg, nem működik. És ez sajnos még inkább megerősíti a kontrolligényt. Szóval, hogy az egyik tévhit, hogy ez bármikor meg lehet csinálni. A másik tévhit, és nagyon sokszor agilis csapatok környezetében hallom ezt a kifejezést, hogy mostantól agilisan működünk, és akkor a csapatok innentől kezdve önmenedzselők. Mert az agilis manifesto azt írja elő, hogy ők agilis, vagy az agilis csapatok önmenedzselőek, a Scrum teamek önmenedzselőek. From day one. Hát nem. Az egy nagyon hosszú munka, előkészítő munka, mire önmenedzselővé válnak a csapatok. Ez nem egy kapcsoló, ahogy Péter is mondta, hogy a delegálás nem egy olyan, hogy most minden delegálok, vagy semmit nem delegálok. A harmadik tévhit, hogy ez mindenkinél működik. Honnan tudom, hogy nálam mi működik meg mi? Aha. Erre a válasz megint csak az önismeret. A saját vezetői stílusom, a rám jellemző vezetői működés minták felismerése, vezetői önismeret, tréningek, erről a témáról vannak tréningek, vezetői coaching, van nagyon sok ilyen egyéni képességmérő kérdőív, vannak hozzá jó szakemberek, és a többi, és a többi. Én magam is foglalkozom ilyennel, és annak a megismerése, hogy én egyébként hogy vezetek. Én az egyetemen abból írtam a szakdokámat, hogy a vezető vezetői stílusa és a munkatársak követési stílusa az hogyan illeszkedik egymáshoz. Mondok egy példát. Egy mikromanager vállalkozó nagyon jól el fog boldogulni olyan munkatársakkal, akik olyan típusúak, olyan karakterek, hogy ő nekik kell az, hogy mikromanagereljék őket. Szóval itt az összeillés a lényeg. Ha egy kezdő csapatot, akik még nem ismerik a feladatot és nem motiváltak rá, és egyébként olyan korosztály például, akik szeretik a szabad munkát, a kötetlen munkavégzést és szeretnek alkotni, melléjük adni egy olyan karakterű vezetőt, aki jellemzően a megmondós típusú vezető, hát ott nagyon nem fog működni a dolog, ha csak nem tanul meg a vezető rugalmasan alkalmazkodni ehhez, vagy közösen nem alakítják ki a saját közös kis stílusukat. De hogy ez mind tanulható készség. Az önismeret is fejleszthető, szóval, hogy ez nem úgy van, hogy én ilyen vagyok, aztán így is maradok, hanem ez fejleszthető, abszolút. Péter, ez a gyakorlatban hogy tud megvalósulni? Alapvetően azt érdemes figyelembe venni, hogy az elméleti felkészülés után muszáj elkezdeni a gyakorlatba. Tehát el kell, hogy kezdjen átvérezni, hogy abból tudjunk tanulni. Azt szoktam mondani, az első palacsinták mindig pocsékok. Az ember, amikor még nem sütött palacsintát, akkor mindig borzalmasat csinál, ne abból ítéljük meg az ő palacsinta készítő képességét, hanem gyártsuk a palacsintákat. Az, hogy milyen palacsintákat, milyen fokozatban gyártunk, na ez nem mindegy. Azt szoktuk mondani, amikor elkezdjük ezt a történetet, van egy ilyen mondás, hogy good enough to build, safe enough to try, tehát hogy elég fontos legyen ahhoz, hogy ezt csináljuk, ne valami kamu
dolgot csináljunk, de biztonságosan csináljuk. Tehát ne tudjon, hogy mondjam, a robbanás levinni a fél emeletet, vagy a fél elvinni a fél céget, hanem hogy legyen impaktja, de biztonságban ki tudjuk próbálni, és nagyon fontos, utána értékeljük ki. Itt volt egy kísérlet, nézzük meg, mit tanultunk belőle. Ez a kulcs szó. Lehet, hogy valamit elrontott a kolléga, lehet, de ezért safe enough to try, és nem buktunk vele többet, mint 120 000 forintot, és nem 120 milliót. Nézzük meg, mit tanultunk, mi az, amit beépítve másként csinálnál, mi az, amiben én tudok neked segíteni, hogy másként csináld, hogy jutunk jobb eredményre, és utána a következő kísérletben már ennek a tudásnak a birtokába tudunk belevágni, és ezeken a kísérleteken keresztül lehet jól kicsiszolni azt, hogy ki miben képes jól performálni, amikor átadjuk a döntéseket. Úgyhogy ez egy ilyen gyakorlati, nagyon fontos elem. Attila? Nekem van egy nagyon-nagyon fontos, és szerintem zseniálisan jól működő technikám arra, amit minden vezető meg tud csinálni, és majd a podcast hallgatói remélem följegyzetelik maguknak, mert ez egy kérdés. Te hogy csinálnád? Ennyi. És csak tegye fel a kérdést, és maradjon csöndben. És hagyja, hogy a munkatársak elmondják, hogy ők hogy csinálnák. És ha talál benne bármit, ami nem oké, azt javítsa ki. De holnaptól kezdve menjen be úgy a munkahelyére, mielőtt kiadna egy feladatot, mondja el, hogy mit szeretne elérni, és aztán tegye fel ezt a kérdést, hogy te vagy ti hogy csinálnátok ezt. Azt hiszem, ezt a beszélgetést még nagyon hosszan tudnánk folytatni. Nagyon érdekes volt. Én köszönöm, hogy eljöttetek Vaskó Péternek és Molnár Attilának, a Carson Expert Hub szervezetfejlesztési csapatának a tagjainak a beszélgetést, a hallgatóknak pedig a kitüntető figyelmét. Hasonló tartalmakkal a jövőben rendszeresen jelentkezünk a carsonconsulting.com felületén. A viszonthallásra. Ez volt a Carson Podcast.